Clouds above, the chemtrails fly. Poison rain straight from the sky. The earth is flat, you don't fuck fool. NASA's laughing while you troll. Freemasons drunk inside the pub. Pyramids lungs sit high on thrones. Planting chips inside your bones. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. 5G towers for your brain. Your cock is melting from the strain. Bill Gates drinks your blood with glee, while shadow lords fuck you for free. Satan's pizza cooks below. Mutant kids are born in snow. Nazis hide beneath the ice. Hitler blows an alien's device. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. Those are chanting, spinning lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist screams, suck it more. Shitty pants wave in the breeze. Conspirators drop to their knees. Join us now, embrace the dirt. Cardiologists will bring the hurt. Fry your brain. Your cock is melting from the strain. Bill Gates drinks your blood with glee, while shadow lords fuck you for free. Satan's pizza cooks below. Mutant kids are born in snow. Nazis hide beneath the ice. Hitler blows an alien's device. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. Culture chanting, spinning lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist screams, suck it more. Culture chanting, spinning lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist screams, suck it more. Shitty pants wave in the breeze. Conspirators shock to the knees. Join us now, embrace the dirt. Cardiologist will bring the hurt. Chemtrails fly. Poison rain straight from the sky. The earth is flat, you don't fuck fool. NASA's laughing while you troll. Freemasons drunk inside the pub. Join pyramids on the club. Lizard kings sit high on thrones. Planting chips inside your bones. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. 5G towers for your brain. Your cock is melting from the strain. Bill Gates drinks your blood with glee, while shadow lords fuck you for free. Satan's pizza cooks below. Mutant kids are born in snow. Nazis hide beneath the ice. Hitler blows an alien's device. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. Those are chanting, spinning lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist
melting from the strain. Hellgates drinks your blood with glee, while Shadow Lords find you for free. Satan's beats are cooked below. Mutant kids are born in snow. Nazis hide beneath the ice. Hitler blows an alien's device. Come with us, you stupid fuck. Cardiologist brings the rotten luck. UFOs kidnap, COVID kills. Your rotten brain just sucks and spills. Culture chanting, spitting lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist screams, suck it more. Culture chanting, spitting lies. Flat earth losers kiss the skies. Lizards bathe in rivers of gore. Cardiologist screams, suck it more. Shitty pants wave in the breeze. Conspirators shot to the knees. Join us now, embrace the dirt. Cardiologist will bring the hurt. Szevasztok! Üdvözlök mindenkit itt egy szép pünkösdi vasárnap délután, este. Picsa fáradt vagyok most előre, mondom, de büszkén és bátran állok itt elétek. Üdvözlöm minden kedves nézőmet, aki itt van. Csúi, szerbusz. Többiek most valószínűleg nem nagyon lesznek, úgyhogy majd picit lightosabb, gyorsabb adásmenet lesz. Ellenben, amit érdemes mondani, hogy vannak beváltható pontok immár, lehet különböző hülyeségeket nyomni, úgyhogy használjátok előszeretettel. Nem tudom, hogy mindenkinek van-e elegendő pontja, vagy mennyi van per pillanat, de van lehetőség különböző emótákra is, ugye, vannak defaultok, illetve hát nem defaultok is, úgyhogy nyomogassátok nyugodtan, esetleg nézitek az adást. Persze in real time, utólagosan vodba már ezt nem lehet, ha esetleg lenne valami olyan nézőm, aki ezt nem igazán értené, hát ezért. Ezért mondom ezeket így az adás előtt. Na de vágjunk is bele a lecsóba, mert hogy hát egy negyedórás késésben vagyok, mint ahogy terveztem, és ma még sok teendőm van, úgyhogy így teljesen megújulva és szépen, jóságosan alertekkel és egyébekkel kielégülve és kiegészülve szóljon nektek ma a móka. Elég érzékeny téma a mai, hogy mondjam, hát topic. Méghozzá pedig hát ugye nem régen volt a trianoni békediktátumnak a 100 éves, vagy hát nem most, mert az ugye 2020-ban volt, de hogy nagyjából ugye most ott a Trianon évfordulója, és ez a 100 éves trianoni békeszerződés, ez nagyon sok emberben éleszt fel mindenféle indulatokat és véleményeket. Egyet kérek, ne tartsátok ezt magatokba, írjátok meg nyugodtan. Próbálok úgy hozzáállni, hogy ez az egészhez, hogy azért magát a tényt, hogy ez megtörtént, és mennyire volt igazságos, igazságtalan, ezt nem érintem, ezt úgy gondolom mindenki saját magának el tudja ezt dönteni. De nagyon sok konteó született, ugye így magyar berkeken belül, ehhez kapcsolódólag, 100 év múlva lejár, etc. Nagyon sok. És hát most ugye az ünnep meg sem történt, hát vagy csak az első fele történt meg, ugye, még erről is vannak konteók. Úgyhogy ezt egy picit így, most így az aktualitását elővéve, hogy ugye nemrég volt ennek a fordulója, picit utána nézzünk, hogy az interneten mit terjeng. Mi az, amit gondolnak róla, mi az, amit nem gondolnak róla, mik azok, amit tévesen gondoltak. Amúgy meglepően nagyon sok anyag foglalkozik az interneten ezzel, hogy mi is az, amit igazából Trianon és környékén nagyon rosszul vágnak az emberek. Nem feltétlenül fogunk mindent kivesézni, próbálunk fókuszálni olyan részletekre, amik hát pikánsak, hogy így mondjam. Jean-Luc pikánsak. Ez kurva szar volt, ezt vágjátok ki.
Ja, úgyhogy ma ezt fogjuk megnézni. Több forrást is találtam erre vonatkozólag. Az egyik az, hát, handmade. A másik elmélet az pedig, hát, hogy is mondjam, nem néztem végig a videót, mert úgy gondoltam adásban ez jobb lesz, de elmondom, hogy köze volt az Illuminátiknak Trianonhoz, úgyhogy lehet, hogy ezzel többeteknek nem árultam el hatalmas nagy meglepetést, számomra ez újszerűen hatott ez a... Nem. De számomra újszerűen hatott ez a felismerés, tény, vélemény, nem tudom ezt hogy kell mondani. Úgyhogy hát ma ezt fogjuk körbejárni, vágjunk is bele. Ezt nem szabad kihagyni. Hát, ezt az adást biztos, hogy nem szabad kihagyni, de kezdetben még nem vele fogunk, hanem egy interneten terjedő kép igazából az, ami nagyon felkeltette az érdeklődésemet, és ez is indította el, hogy akkor a mai adásban így Trianon és környékén szaglászunk. Méghozzá pedig ez a kép szivárgott ki az interneten. Kiszivárgott az interneten. Politikamentesen mondom, hogy ezt Orbán Viktor az államférfi Facebook csoportban osztották meg. Hogy erről mit lehet következtetni, azt mindenki vonja le magának. Én azt következtettem le, hogy nagyon sok konteó és fájdalmas nemzetérzelmű egyén párosítja ezeket vagy párítja ezeket a sorokat. Ezt nem tudom, hogy lehet szépen kifejezni, hogy ne sértsek meg senkit a identitásában és nézőpontjában. De hát igen. Ugye hát, ahogy látjátok, kiszivárgott egy globalista szabadkőművesek által háttérhatalmi elit ördögi terve, melyben az alábbi módon készítik elő Magyarország újbóli felosztását és a végleges feldarabolását. Tehát aki esetleg nem tudta volna, akkor ez Trianon 1.0 az igazából csak a pilot demo verzió volt. Itt a 2.0-val fogunk ma foglalkozni, ami ugye magában foglalja, hogy ugye, hogy itt említve is van, Trianon 2.0. Tehát, hogy ez, hogy említi is, ez a trianoni békeszerződést bővített, extended Snyder Cut verziója. Ezt az állítólagos szerző az alapján mondja, hogy 2021 első hó 1-én, tehát szilveszterkor Brüsszelben írták ezt alá, hol máshol, és ki más is tolná le a felelősséget Brüsszelben. Most nézem csak, ha most már nem levettem a szemüveget, de itt a háttérben vannak ilyen kis, hogy is mondjam, mik ezek, háromszögek. Úgyhogy lehet, hogy ez igazából meg egy szem is benne van. Úgyhogy na jól látom. Úgyhogy ez lehetséges, hogy maga ez a Illuminati terjesztett tartalma. Nem tudhatjuk. Na, de hát ami még fontosabb, térképet is rendeltek hozzá. Hát ugye, hogy látszik, itt Budapest és környéke, itt várjál, egy időjárásjós. Budapest és környékén Szlovákiához fog tartozni, itt Veszprém és környéke Ausztriához, itt a őrség a Szlovénia, bár nem értem miért van Szlovénia, miért nem az tartozik ma Ausztriához, de mindegy. Ugye Horvátország kapná itt a déli Balaton részeit, itt a tenyeremben, Szerbia kapná itt a Bács és környékét, illetve hát ugye Románia és Ukrajna osztoznak keleti részeken, már megint ezek a mocskos ukránok, úgyhogy hát erről szól így nagyjából ez a Trianon 2.0. Ezt most nem kifigurázni akarom magát az eseményt, vére ne értsetek, egyszerűen ezt az elméletet szeretném kifigurázni, hiszen ez magában egy atomnagy fasság. Mert hát, hogy ki az a bődületes elmével és képzelővel bíró ember, aki elhiszi, hogy szilveszter napján bemennek Brüsszelbe és felosztják az országot, mert bazd meg. Mert. Most... Szóval nem tudom, mert próbáltam ennek a teóriának utána keresni az interneten, de sehol nem találtam semmit. Vajon hány ember áldozta fel magát, mint halálcsillag blueprintért, igen? Kik voltak azok a hány, nem tudom, aki áldozta fel magát, hogy megszerezik? Hány
Most ezt elfelejtettem. Pedig ezt tudtam, mert még utána is néztem, hogy kik ezek a lények. És amúgy ilyen kutyaszerű alakváltó lények voltak. Hány Votán? Azt hiszem, áldozta fel magát ezért a tervekért? Igen, hát szegények, nem tudom, lehet, hogy ugye Brüsszelben Szájer József ezzel a térképpel a hátizsákjában csúszott le az ereszen, akár még ez is megtörténhetett, de én ezt inkább egy ilyen random térképnek érzem. De úgy tűnik, hogy ez ilyen fideszes, pontosabban egy fideszes csoportban, nem szeretnék általánosítani, de ott 1000%-ig ebben hisznek. Sajnos pontos, én elárulom most itt a nagy grémium előtt, hogy sikerült beóváckodnom ebbe a csoportba, Fényes Misinek a Facebook oldalával, vagy profiljával. Hát Orbán Viktor az államférfi. Amúgy, aki nem vette volna észre, kicsit felpimpeltem. Azt a kurva mennyien jelöltek ismerősnek. Mi történt itt? Azt a rák. Hát nem vagyunk fenn egy hetet, és már mindenki ismerősnek akar jelölni. Lehetséges, hogy ez összefüggésben, hogy beléptem ebbe a csoportba? De mindegy, de hát nézzük meg. Orbán Viktor az államférfi nevű csoport, hát magáért beszél a borítókép. Igazából ebből annyit látszik ebben a csoportban, hogy minden nap 9 vagy 10 ilyen spamszerű, minél szebben összeválogatott patrióta mém van, példaképpen minden ember ez a M1 híradó, tehát hogy, de hogy ugye, próbálnám felhívni a minőségi munkára a kedves nagy érdeműnek a figyelmét. Na mindegy, nem Fidesz fikázni jöttünk be, ők ezt megoldják saját maguktól, de ebben a csoportban volt ugye ez a amúgy, de innen fogok választani pár kontaút, mert itt azért van bőven kontaú. Ki nem hiszi el, csatlakozzon be ebbe a csoportba. Minden második poszt igazából megérne egy egész adást. Főleg most ugye azért látszik, hogy ki a hogy is mondjam, célpont ellenfél. Ugye mostanában az ukránok körülötti kontauk pörögnek fel rettentő módon, illetve a Magyar Péter körül is, ugye, hogy látszik. Meg hát az influencereket is ugye azért elég érdekesen betámadták. Ugye itt különböző, hogy ilyen magyar éltető idézetek itt Trianon napjával. Ezt mondjuk nem értem, ezt a telefonnal felvett transzparti és nápolyi üzenet, hajrá Viktor, szavaz a Fidesz. Mi? És ennek mi köze van Orbán Viktorhoz meg, hogy szavaz rá? Vagy mi van? És nem is választás? Miért szavazzak? Baszkikám. Na jó van. Szóval, hogy itt tele vannak ilyen különböző kontaúkkal, ezeket is majd meg fogjuk nézni. Ezt ide megmondom, hogy egy AI-generált kép. Mindegy. Szóval, hogy igen. De most nem is ez a csoport, de hogy ebből a csoportból jött ki nagyszerű ember, akit mindenki nagyon tisztel. Ó, de kedves ez a Trump. De kedves ez a Mr. Trump. Hogy szereti Orbán Viktort. De hogy ebből a csoportból jött ki ez a szép kép. Végrehajtás ide 2026, hát Orbán Viktornak össze kell szednie a pucáját, hogy ezt megakadályozza, ugye, mert 26-ban a választások lesznek, szóval fél időben vagyunk, nem tudom mennyire sikerült ezt most Viktor atyánknak meggátolnia, csak idélegesen is, mert hogy 26-ban lesz egy választás, és Magyar Péter fogja szétrégyelni a világot. Ja, szóval biztos lesz majd egy ilyen konjunktára, várom a választások körüli Conteo elméletek dömpingjét. Ezek az olyan, mint amikor mondjuk te ilyen foci kommentátor vagy nagyon szereted a focit, és akkor majd jön egy ilyen Európa Liga, meg Bajnokok Ligája, és akkor mindenki így olyan szinten oda lesz meg vissza, hogy kiélheti ezt a szenvedélyét. Na nekem ilyen lesz a választás, mert biztos, hogy
Ocsmán sok Conteo lesz mindkét oldalról. Nem szeretném ezt egyoldalúsítani, ezt a felelősséget. Szerintem mindenhol lesz. Sőt, jó magamnak is van pár Conteója a választásokkal kapcsolatban, de ezt nem fogom. Ez a csatorna nem azért született, hogy az én Conteóimat osszam meg, hanem hogy mások Conteóit osszam meg. Na, szóval ez a felütése, úgymond ennek az egész témakörnek, és ez a kép láttán indult el bennem ez a fajta oltatatlan kíváncsiságból eredendő vágy, hogy én ezt utána nézzek, hogy mi a rács is történt, itt kérem. És hát úgy utána néztem, hogy milyen egyéb más konteók is vannak az interneten Trianonnal kapcsolatban, és én csak közben levettem az oknimat, mert szénniáztam idefele, a stúdió fele, jó lenne. Ja, szóval, igen, rákerestem így az interneten, viszonylag azt hittem, hogy azért pikánsabb dolgokat fogok találni, lesznek, hiszen mindenki szeret okoskodni ebbe a témába, aki magyar, tök mindegy, hogy ezt vettem észre legalábbis, tök mindegy, hogy melyik oldalon áll, lépjünk túl ezen, még mindig fáj Trianon, akasszuk fel akinek nem fáj Trianon jellegű beszélgetések át mindenkinek. Vannak elméletei és véleménye erről. A Conteo az igazából ott kezdődik, amikor ez a vélemény hát tények és félinformációk alapján van tálalva, és konkrétan bizonyosságra veszik, hogy ez így történt, és hát ki más csinálna ilyet, mint a nagyon kedves kis hihetetlen magazin, de még mielőtt belemélyednénk az ő brain rotjukba, nézzük meg, hogy mit is találtam. Hát ugye itt van egy külön cikk, aki ezzel, ráadásul ez a újszó.com, tehát hogy ez nem vádolható a baloldalisága, vagy hogy mondjam, bár hát ez a jobboldalisága sem, de mondjuk azt, hogy ez egy viszonylag az éterben lévő független lap, nem tudom, információforrás. Tehát egy új szerződés készül, ők is megtalálták ezt a Conteót az interneten. Amúgy itt látszik, a Ágnes nagyné osztotta meg először ezt a képet. Sokan találgatják az interneten, hogy ez kamu, nem vagy magyar, ha nem fáj az ősrobbanás, igen. Bírtam azt a kutya pártos jó kis nézét, hogy tegyük újra Kisétria, vagy Magyarországot, és akkor ha leadod azokat a részeket, akkor ugyanúgy fog kinézni, mint Nagy Magyarország. Ez rohadt jó volt. Ötletes volt. Ja, szóval hogy ebből a posztból, de ez amúgy nagyon sokan, ezt 8 napja tették ki, szóval itt azért van némi ellentmondás, hogy ez kamu, nem kamu, itt azért mennek ilyen politikai régyelések is, mindenki örül, hogy ők mondjuk Ausztriához fognak tartozni, van, aki ripánkodik, hogy miért pont Szerbiához kell csatolni őket szegényeken. Ja, szóval ez volt az egyetlen egy olyan interneten található poszt, amiből kiindulva, amit találtam bármit erről a képről, illetve ennek szerzőiről. Mondom, beépültem a csoportba még aznap, amikor ez a kép megjött, de én nem találtam. Lehet, hogy erre már ők is gondoltak, hogy hát haver, azért ez elég cringe, hiszen hogyha megnézzük magában ebben a Facebook csoportban, rengeteg tag van, rengeteget posztolnak, de maximálisan ilyen 15, max ez a 200, ez a legnagyobb lájkolású poszt, ott vannak ilyen 20, meg ilyenek, de hogy itt inkább érzem azt, hogy ez egy ilyen végtelenségében túlfeszített fideszes fórum, ami 3500 tagot számlál, tehát igazából csak fossák magukból ezeket a gyönyörű posztokat napi szinten, tehát tényleg mondom, ez nem, vannak benne nagyon jó dolgok, és itt most a szó Conteo értelmében mondom, hogy nagyon jó dolgok, de majd ezeket későbbiekben elkezdjük használni, illetve göngyölíteni, bocsánat, nem jutott eszembe a szó.
Na, szóval, így, hogy most már mindenki Orbán Viktor és a kormánya mellett van, itt ugye ezt a szöveget találtam, hogy itt van egy ilyen, hogy szerintük ez egy álhír, hogy terjed a Facebookon, nem egyértelmű, hogy ki készítette a szövegellátott képet, de több csoportban is megjelent. Képet forrás megjelölés nélkül közöljük. Jó. A szövegezés szerint tehát Huntri 2 nevű projekt értelmében nyugati erők szeretnék felszámolni Magyarországot. Természetesen semmilyen törekvés nincs, Magyarország egy nemzetközi jog által elismert független ország, szóval még a felvetés is teljesen nevetséges. Szóval ő az új szó nem hiszi ezt el, cáfolja. 16 szűzlány a területekért, van ilyen konteó? Már népességbe álló motivum, hogy egyesek szerint a románok 16 szűzlánnyal próbáltak megveszegetni a francia kormányfőt Magyarországtól elcsatolt területek reményében, a nyilvánvaló, hogy sokan lobbiztak különböző érdekek mentén, és ez alól az akkori román vezetés sem képez kivétel, viszont nem bizonyítható, hogy volt bármilyen. Egyrészt már 79 éves volt, hát igen, azért 79 éves és 16 szűzzel tud mit csinálni, nem? Annyi aponyi beszéde egyre bővül. Na, ez amúgy fontos lesz, mert hogy majd a Hihetetlen magazinban hallottam erre egy referenciát, hogy pont ezt emelték ki, hogy Aponyi Albert beszéde, ugye ez nagyon sok konteót szült, mindenki értelmezte valahogy, hozzáköltött, elvett belőle, úgy abban a kontextusában értelmezte, amiben ő szeretné. De hogy itt ugye a bravúros szónoki mesterfogásokkal is élt, én amúgy erről most Rubicon magazint szoktam olvasni, azt azért szerintem lehet egy eléggé jó, történelmileg pontos műnek, vagy mondjam, folyóiratnak mondani, de hát azt azért hozzá kell tenni, hogy pont most láttam egy másik adást, amiben szanaszedtek egy történészt azért, mert Trianonról valós tényeket mondott, úgyhogy lehet, hogy engem is szét fognak szedni, de mindegy, ő azt mondta, hogy ez az Ungári Krisztián volt, akkor most mondjuk ilyen nevét, hogy ő írt benne pontosabban egy cikket, hogy arról, hogy igazából azért Aponyinak nem volt olyan cudarpista a beszéde. Valami nagyon, nagyon laggolok, elnézéseteket kérem. Tehát az Aponyinak nem volt annyira cudarpista beszéde, mert hát, hogy olyanokat mondott, ami alapján eléggé szívélyesen húzták meg azokat a határvonalakat. Na szép, nézhetjük vissza megint, vendégség van, net nincs. Nem baj, Loretta, ez azért egy olyan téma, amit még vendégségben is meg lehet nézni. Nem, hát nézhetitek majd meg, ugye mindenkinek ajánlom, fenn lesz YouTube-on, de amúgy Loretta, csak annyit szólok, hogy van UFO pornó, már beváltható csatornapontnak, úgyhogy keep on. Ja, szóval, hogy Aponyi beszéde az nem volt egy hogy mondjam, kedves fülekre találó, így ezáltal, mivel úgy érezték, hogy a magyar küldöttség nem is nagyon próbál itt kompromisszumra, vagy bármiféle, nem úgy viselkedik, mint egy vesztes fél, ezért még erősebb vonalakat húztak meg föléjük. Nem tudom mi volt, én nem voltam ott. Ezt egy történésztől hallottam, de hát ugye, hogy itt a szöveg is említi, nagyon sok hozzáfűzés van, és hogy pár éve kering például az a mondat is, hogy Magyarország ott lesz a temetésen azoknak az országoknak, melyek most itt megásták Magyarország sírját. Nagyon szép idézet, nagyon találó és költő is lenne, ha valójában elhangzott volna, de hát ahogy az adásban látni fogjátok, több ilyen dologra is hivatkoznak, ami nem feltétlenül hangzott el a valóságban. Bocsánat, csak nagyon laggolok, ezt megnézem, hogy mi történik itt. Igazából gépemben semmi para, úgyhogy nem tudom, mitől lehet a net baszakszik. Szabadkőműves összeesküvés volt az egész. Eleve nem tudnak olyan szabadkőműves nyilatra, hogy deklarálná, hogy Magyarországot meg kell fosztani területének egyharmadáról, hajózható az Ipoly, ennek semmi nyoma nincs a békekonferenciai feljegyzésében. Ördögi csehszlovákok állítólag megpróbálták
ezt átvenni a nyugatiakon. Mennyi miatt gyűlölte a magyarokat a francia miniszterelnök, Mihály Clemenceau valóban magyar nőt vett el, Mishanéla Idát, de hogy az apóst utálta volna, az több mint túlzó, illetve lejárt a szerződés, ugye, hogy volna erről is egy nagyon erős konteó, hogy 100 év után ez semmisé vált. Erre sincs semmiféle hivatkozási adat. Igen. Ugye itt azt mondják, a párizsi békeszerződés felülírta Trianon. Tehát ezek voltak így a nagyobb konteók, és akkor ennek tudatában gyorsan végigvettük ezeket, illetve belenézegettünk. Nézzük meg, hogy, igen, bocsánat, itt még találtam egy Nostradamus Hungaricus jóslatát, amúgy ami nem is volt, rákerestem, és amire az interneten találkoz mindig igaz, de amúgy nincs ilyen jóslata, de ezt is valaki amúgy nagyon előszeretettel módosítja, hajlítja a saját kedve szerint. So fucking what? Ez most nem is tényleg ki, mert amúgy ez egy hatalmas bődültség, de nézzük meg, hogy mit mond erről igazából maga a mester, a világ minden tudója, a Hihetetlen magazin. Bocsánat, itt beletekerek, mert van itt minden. Hopp, várja. Ja, igen. Ő felség a Szent Korona. Ide varázsoljuk Bogit. Teljesen elfogadott. Nem halljátok. Nem halljátok? Oj, vé. Na hát, bocsánatok, a visszatekerem egy kicsit. Na, most egy picit a vendégről, akit ugye Bogit be fogják hívni. Bogiról ezt kell tudni, hogy ő megpróbált egy államcsínt ugye elkövetni a Magyarország aktuális államberendezkedés és rendje ellenében. Ja. És csak nagyon akad a kamera. Na mindegy. És hát Bogi egy elítélt személy ilyen szempontból, és ő volt már kereszténytől kezdve, hungaristán keresztül mindenki, aki előfordulhat a világban. Úgyhogy hát ő is azért így érdekes. Érdekes. Mondanám azt, hogy érdekes, inkább habitussal vagy világszemlélettel bír. Szóval ő lesz majd vendégünk itt a Hihetetlen magazinban, és hát ő fog nekünk arról mesélni, hogy miért igaz az, hogy a háttérhatalom Trianon megpróbálja itt Magyarországra ráverni. A szó nem szexuális értelmében. Hát ugye az alcímet mondd csak meg. Hát a Magyarország harca a háttérhatalom ellen. Van. És azért van háttérhatalom is. Én a harcra gondoltam. Igen, és harc is van nagyon, és a nemzetközi helyzet egyre fokozódik, és a harc egyre keményebb, és a háttérhatalom tényleg létezik, bárki bármit akar mondani ez ügyben. Ez már kicsit ilyen háborús pszichózisnak tűnik nekem. Már nagyon sokan elismerik. Vezetőink is elismerik. Azt akartam mondani, hogy ez most már teljesen elfogadott egyébként, és Magyarország, ahogy szoktál, hogy Nagy Imre mondta, hogy csapataink harcban állnak, tehát Magyarország harcban áll, de tényleg az van, tehát egy olyan új világban, de ez nem most kezdődött, és én úgy gondolom, hogy ebben az adásban annyira a Bogi segítségével annyira érdemes visszamenni, hogy mikor alakult ki először a Rothschildok, mikor kezdték el ezt az új pénzügyi háttérhatalmat felépíteni, és ez utána innentől kezdve majd csak a magyar vonatkozással foglalkozunk, hogy ez hogy jelentkezett, miként jelentkezett, hogy nézett ki a szabadságharc idején, aztán a későbbi időszakban, és utána igazából az, hogy hát eljutnánk igazából napjainkig, hogy milyen
milyen harc folyik még. Tudom, hogy nagyon rossz, ez egy nagyon rossz emlékszik, hogy harc, de tényleg az, mert harc, mert olyan eszközökkel és olyan jogtalan dolgokkal támadnak bennünket, amire nekünk mindenképpen reagálnunk kell, de reagálni kellett már abban az időszakban is, és jó hosszú időn keresztül sajnos úgy alakult, hogy nem értünk el eredményeket, bocsánat, kihagytam egy nagyon fontos dolgot, amiről mi ketten itt előtte beszélgetünk, hát Trianon azért. Tehát Trianon az a háttérhatalomnak egy aljas dolga volt, amikor tényleg szörnyű módon tönkretették az országunkat, felszabdálták, oda csak egyetlen egy dolgot, mert utána majd a Bogi biztos mondja sok érdekes dolgot. Aponyi Albert, aki vezette a küldöttséget, elmondta a legendás, várjál, de elmondta azt a legendás, önök most itt megpróbálom majd, önök most itt megásták Magyarország sírját, de elmondhatom önöknek, hogy Magyarország ott fog állni az önök sírjainál. Hát magyarán ő akkor azt mondta, hogy oké, ti most a szószoros értelmében megpróbáltatok benneteket eltemetni, de mi ennek ellenére, hogy egy kis ország vagyunk, felüllépünk ezen, túllépünk ezen, és majd mi fogunk ott állni a ti sírotoknál. Na most megnézzük bocsánat, hogy ennyire előrültem, ha megnézzük a mostani európai helyzetet, ami folyik Nyugat-Európában, ahol ássák és nem is mi ássuk meg, ők ássák a saját sírjukat, és tényleg úgy néz ki, hogy lehet, hogy néhány éven belül mi ott fogunk állni a sírni, és azt mondjuk, hogy gyerekek, ki csinálta jól? Hát mi. Igen, hát én emlékszem arra az időre, amikor még beléptünk az Európai Unióba, akkor elhangzott az a mondat, mi nem vagyunk ugye politikai műsor, de mindenki nagyjából tudja, hogy miről beszélünk, és elhangzott bizony az a mondat körülbelül így, hogy nem nekünk van szükségünk az Európai Unióra, hanem az Európai Uniónak ránk, mint ahogy most Közép-Európára. Most beszélhetnénk itt a visegrádi négyekről, de ha már itt szóba hoztat, hogy tényleg mi mindennel támadnak minket, és akkor... De ez miért? Ezt miért nem fejtik ki, hogy... Miért van az, hogy ránk szüksége van az Európai Uniónak? Őszintén. Miért? Azért, mert vannak területeink? Vagy nem értem. Na mindegy. Ez csak egy ilyen felvetés volt. Közben elindult egy szavazás, úgyhogy nyugodtan szavazzatok, ha van véleményetek a témában. Tényleg próbálunk védekezni, akár a háttérhatalom ellen. Ha pedig már itt Trianon szóba kerül, hát ugye azt hiszem, hogy ebben az esztendőben, mert ugye, hogy 100 évvel ezelőtt volt, majd még szóba kerül, mikor már sikerül a téridőkapun ide varázsolni Bácsi Bogit, hogy egyáltalán hitek és tévhitek, mi minden volt Trianonnal kapcsolatban, meg még olyan is, ami még most se tisztázott teljesen, vagy legalábbis nem tudnak róla az emberek, de hogyha te már itt említetted Aponyit, akkor én egy másikat hozok szóba, mert nem hiszem, hogy sokuknak eszébe jut, mondjuk Lovasi András és a zene, és akkor éppen ennek kapcsán ő még volt egy olyan dal, ahol alkohol, és akkor Lovasi András a következőt énekelte benne zenében. Rendesen azt mondja, vannak-e nálatok hegyek? Itt is volt régen, rengeteg. Hát akkor ezzel már is ott. Nagyon hálásak vagyunk, hogy nem énekeltet. Nem köszönjük, csak a szövegére emlékeztem a dalmára nem. Hát akkor tegyünk. A szokásos varázslat. Na, tudod, kiesett a kezemből ez a papír, de nem baj, azért van. Varázslat közben. Ez már a téridő szele. Így van. Most akkor, Bácsi Bogi. Örülök, hogy sikerült nagyon, nem magamat dicsérem ide varázsolni, hanem hogy neked minden az időkapukon átjöve ismét itt vagy a stúdióban, ahogy 2 hete is ígértük. Én is nagyon örülök, és köszönöm szépen, hogy meghívtatok, szeretettel köszöntöm a nézőket. Én nem akarok visszamenni még a 2 héttel ezelőtti adásra, de én azt hiszem, hogy azért 1-2 mondatot muszáj szólni róla, mert ugye a járványhelyzetről volt szó, leginkább a magyarországi vonatkozásairól, és hála Boginak egész az ókorig vissza tudtunk menni. Nem véletlen, hogyha valaki az ókori történész, és ha ezt kutatja, hogy akkor elkezdődik már nagyon-nagyon korán, és akkor kiderült a múltkori adásban, hogy bizony ezek a világjárványok, vagy akár a magyarországi járványok is mindig voltak, és nagyon sok olyan elhangzott, ezt mondták azok, akik nézték az adást, amiről nem tudtak és nem tanultak, és nem akarom ismételni önmagunkat, de mielőtt még a maira térnénk, azért arra kérlek, Bogi, hogy te, mint történész, azt hiszem, hogy megint csak néhány mondatban meg tudod azt erősíteni, hogy mi mindenről nem tudunk mi éppen a járványokkal kapcsolatban. Igen, egyértelmű. Nagyon érdekes tényleg megfigyelni, hogy tehát Listen to this. Ez pont jókor jött ez a reklám, mert ez szerintem ennyit is ér a szegény hölgynek a véleménye. Ők nem értem, hogy a Trianontól most hogyan jutottunk ide ebbe az egészbe. Nye. jelent ez a világjárvány? Részben azért is érhette sok hatásként, akár a nyugati civilizációt is, mert pont erre a mi világunkra, Magyarország ugye most valamennyire a nyugati civilizáció részének számít, jellemző a feledés. Nem véletlenül hívják ezt a feledés kultúrájának. Tehát volt már egy ilyen megnevezés, hogy a nyugati civilizáció jelen pillanatban a feledés kultúrája, kicsit szembeállítva az ázsiai kultúrkörrel, akik pedig a hagyományőrzés kultúrája. Igen. Tehát tényleg izgalmas megfigyelni, hogy mi keleten jellemző ez, hogy mindig újra meséljük azt, amit az ősök tudtak. Mindig
felelevenítjük, benne élünk abban a múltban, tehát tulajdonképpen szervesen tiszteljük őket, és a jelen mindig szervesen csatlakozik a múlthoz. Addig nyugaton, pont a felvilágosodáskor óta jellemzőek ezek a nagy cezúrák, és ez, hogy valahányszor valamiféle új paradigma, vagy új eszme, vagy modernizációs törekvés van, nyugaton mindig megjelenik ez a típusú mánia, vagy hisztéria, hogy mindent dobjunk ki, ami eddig volt. Mindent hajítsunk ki. Na ez a feledés kultúrája, és az, hogy a COVID-19 ilyen drámai lélektani hatással bírt Európára és Amerikára, Észak-Amerikára is, emögött főképpen ez áll. Hogy mi tulajdonképpen a nyugat egy olyan szemléletet sajátított el az utóbbi 200-300 éve, hogy a múlt az valami nagyon távoli múzeumi polcokra való ásatag, ósdi, a múltnak a lenézése. Ez is egy nyugati civilizációs materialista specialitás. A múltat végképp eltörölni. De most már nem csak így hívják, hanem cancel culture, tehát hogy a törléskultúra. Fú, apukám. Úgy érzem, hogy egy picit nagyon elmentünk ebbe az irányba, hogy most itt a nyugati értékrendeket nem tudom, mit csináljunk velük, de ahogy látom, ők nem szimpatizálnak ezzel. Értem. Lehet Oroszországban is élni. Ugye ezt szokták ilyenkor mondani. Szóval ezek az ilyen passzív-agresszív, hát mi nyugati értékrendnek tartjuk magunkat, meg ilyenek. Szerintem ezt azért nem szabadna ilyen nyíltan megfogalmazni itt ennek az 59 000 követőnek, meg 7 000 nézettségű ember után. Magyarország 20 000 éves történelme, bazd meg. Jó, na nézzük. Tudatlanok, mert ideig jutottak el, hogy el akarják törölni ezeket a dolgokat. Hát nem csak a feledés, el akarják törölni azokat a dolgokat, át akarják írni a múltat. Na, de hát ezt nem találtuk ki, hogyha valakinek a múltját eltörlik és semmibe veszik, akkor ezzel meggyengítik azt is, akinek a múltjáról van szó. Hagy idézek egy klasszikus bácsiboglát, ő mondta egyszer, vagy ő írta valamikor, nagyon megradott bennem, hogy hát aki nem akar emlékezni a múltjára, és akinek nincs jövője és bizonytalan jelenben, az miatt túlott tud magával kezdeni, már bocsánat. És jelen pillanatban, és ez gyakorlatilag igazából már talán egy átvezetés is ez a műsorhoz, hogy tényleg az van. A múltunkat el akarják törölni, meg akarják másítani, semmisé akarják tenni, ne is emlékezzünk rá, jövőképeket nem adnak nekünk, mert nincsen jövőképünk, mert igazából valljuk be őszintén, az egész emberiségnek nincs jövőképe, mi próbáljuk felvázolni majd ebben a műsorban is, hogy miket szállnak nekünk. Hát azért, mert az emberiségnek van jövőképe, csak mindenkinek saját maga jövőképe van az emberiség számára. Tehát, hogy érted, még mondjuk a liberálisabb oldalnak az a jövőképe, hogy egy nagy össznemzetiben mindenki egyesül, addig a nacionalistáknak meg azért kicsit más az emberiség képük, mindahogy más a libertáriánusoknak és más a hippiknek is. Tehát, hogy azért én ezt nem érzem olyan fajta, hogy mondjam, problémának, mert nem tudom. Na mindegy, nézzük tovább. Jaj, most kitettem nagyban, nem akarom. Jelenben pedig az emberek rosszul tájékozottak, bizonytalanok, nem tudnak mit kezdeni magukkal. És ebben a helyzetben, ha ebben a helyzetben írja az emberiséget egy járvány, már pedig ebben a helyzetben érte, akkor a lelki okok miatt talán sokkal erősebb hatása, mint hogyha egy erős, egy büszke, öntudatos világra lett volna szó. És ezért kéne, hogy mi magyarok büszkék legyünk, öntudatosak legyünk, és tényleg úgy próbáljunk szembenézni ez a dologgal, mert az valamit segítene, tehát akkor kikerülhetnénk abból a helyzetből, igen. És valami, majd remélem a műsor végére jutunk oda, hogy van-e valami szerepünk, mert hogy mi több ilyen kiadványban is foglalkoztunk ezzel a témával, hogy Új Világrend és Magyarország, Bogi írt egy nagyon jó cikket azzal, hogyha már a cím is jó volt, ha mégsem ők győznek. Nagyon bejött egyébként ez a honlap után kiadvány, ez olyan volt, mintha nem is lett volna válság, annyira bejött egyébként, tehát a külön szám az előző, és abban voltak ilyenek, de abban nagyon sok ilyen volt, Nagy Magyarország 2.0, meg ilyen, tehát azért abban voltak különböző dolgok. Na ez az! Én ezt vártam, hogy ezt hittem, hogy erről van egy kicsit több. De ez akkor csak a Hihetetlen magazinban volt, és akkor onnan valaki tovább gondolt ezt az egészet. Nem tudom. Nyugodtan gyűjtök amúgy, lehet, hogyha tehát ha összejön egy kicsi pénz erre, akkor majd gyűjtésgyanánt előfizetek a Hihetetlen magazinra, mert ezek kurva kemények lesznek. És akkor ott a szerzőink nagyon jól felvezették ezeket a dolgokat, hogy tényleg mi várhat ránk, akkor most az elkövetkező időszakban, tehát hogy milyen forgatókönyvek képzelhetők. És hogy most mi vár ránk, azt változatlanul nem tudni, mert visszatérve csak arra, hogy 2 héttel ezelőtt az akkori helyzet, és ha már szóba hoztad a Covid és a koronavírus helyzetet, 2 hét után most megint csak azt tudjuk mondani, hogy ugyanolyan bizonytalanságban élünk, ezt sajnos kimerem jelenteni, és akkor változatlanul érvényes minden.
kontaktkutatás, maszkviselet, tessék szíves lenni. Egyelőre más nem tudunk. Nagyon fontos, amit Robi az előbb mondtál, hogy a végkicsengésnek tulajdonképpen annak kell lennie, hogy a magyarság jelenthet a magyar mentalitás, és akkor erről majd itt fogunk beszélni, valamiféle alternatívát. Mert hogyha itt erről beszélünk, hogy a nyugati civilizáció válsága mögött ez a törléskultúra, ez a feledéskultúra, ez a múlttal szembefordulás, a múlt megvetése, és egy ilyen beteges jövő kultusz, ami inkább egy nihilista hozzáállás. De most én ezt őszintén nem próbálnék belelátni valamit, de hogy most ez azért eléggé demonizálva a nyugatot. Gyorsítva van 1,25-össel, szóval alapvetően rohadt gyorsan mond hülyeségeket. De nem akarok erre az életemből ennél több időt szánni. Úgyhogy egy picit gyorsítva van. Ja, de én azt nem értem, tehát, hogy ez ilyen, hogy ezt így tényként kezelik. A nyugaton mindenki el akarja törölni a történelmet, meg a múltat. Hát miért akarná bazd meg? Azért, mert van egy ugyanolyan réteg, mint egy ilyen szélsőjobbos, ultranacionalista fasz, attól még nyugaton sem mindenki ultraliberális genderőrült, bazd meg. Szóval most... Na. Tehát ez... Jó, megnyert a szavazást, szerintem Gyurcsány. Köszönöm szépen a szavazatokat. Szerintem is Gyurcsány tehet Trianonról. Mert Gyurcsánynak még mindig nem fáj. Ja, szóval így nem értem ezt a fajta végletekig sarkítását a dolgoknak, hogy Trianont a nyugat akarja eltörölni, mert nyugaton mindenki a múltat akarja eltörölni. Jó, és akkor Trianont nem akarná eltörölni? Vagy most nem értem. A római birodalmat nem akarja eltörölni? A karolingokat nem akarja eltörölni? Tehát, hogy ez ilyen fact-picking, ugye, hogy ilyen tényeket mondok, állításként állítom be, tényként állítom be, de a valóság alapjára most kihivatkozik. Végeztek egy ilyen felmérést, hogy Nyugat-Európa 99%-a szeretné azt, hogy eltöröljék a társadalmat? Vagy a bizonyos múltban nézési tényeket? Vagy ő ezt abból szűri le, hogy fellátogat 4-5 Facebook csoportra, ahol erről írnak. És akkor ez már valid. Mert Jocó néni és Bali bácsi ezt mondta. Tehát egy ilyen arctalan vágtatás előre, de nem lehet tudni, hogy hova, mert akinek múltképe nincs, hagyománytisztelete nincs, annak egészséges jövőképet se tud kifejleszteni. Igen. És nagyon fontos, amit most mondtál, hogy pontosan a nyugati civilizációnak a feledés kultúrájával szemben mi lenne, ha épp a magyarságnak sikerülne az emlékezés kultúráját beállítania. Ne feledd szabad, bocsánat, de muszáj közbeszólnom. Mert valamelyik műsorban beszéltünk éppen a Robival arról, és ez nagyon rímel arra, amit te mondtál, hogy ez a bizonyos nyugati vagy feledéskultúra és a történelem, most nem azt mondom, hogy hamisítás, de amit elmondtál, a filmművészettől kezdve mindenhol, akkor már Kolumbusz Kristóf sem az, aki volt, akkor a hódító, akkor Mátyás király, minden megváltozik, a rabszolgaság és minden az ég adta világon, szinte a visszájára fordul, és hát teljesen agyament dolgok látnak Pont ő mondja, hogy teljesen agyament dolgok látnak világot. Megértem azt, hogy igen, ez valós probléma, ez nem szabad túlépni, hogy mostanában a filmipar borzasztó foson van. Hülyeségeket csinálnak, össze-vissza mosnak dolgokat. Megértem, ezt valaki történelem hamisításnak éli meg, de azért az iskolában nem így tanítják. Tehát, hogy most az, hogy ez olyan, mint hogy volt a Herkules meg a Xena című sorozat, ami egy fantasy sorozat volt, és ott akkor most történelmi hamisítást hajtottak végre, mert történelmi személyeken alapult, de nem a valós történelmet adták vissza. Hol kezdődik a művészi szabadság egy történetmesélésben? Hol kezdődik a propaganda egy történetmesélésben? Ezek érdekes kérdések, de én nem érzem mondjuk úgy azért azt, hogy most így kimennék az utcára, és megkérdeznek egy 6 éves gyereket, akkor ő ebből azt mondaná, hogy Queen Elizabeth feka volt. De aztán fasz, ugye? Lehet nem nekem van igazam. Menjünk ki és kérdezzük meg őket.
Faszomat. Le is csuknának gyerekektől ilyeneket kérdezni. A Bogi történet ez olyan lenne, hogy változás meg mutat képzeld, de mi is ezt csináltuk volna, hogy visszamegyünk, és akkor elkezdünk itt most mindenkit kitörölni a történelemben, aki bármivel csinált volna, és akkor nézzük volna, hogy gyerekek, akkor most írjuk át a történetet. Ha ugyanazt megcsinálták, de nem, hát ha bárki valakit csinált, akkor, de mostantól utáljuk azokat a mocskos törököket, mert megvertek bennünket, hát most mi van? Mi? Mi a fasz? Most pont azzal példálozik, bazd meg, ami a magyar történelem egyik Most azért utáljuk bazd meg a törököket, mert több száz évig itt voltak, és mindenkit kizsákmányoltak a faszba. Most komolyan ezért utáljuk. Elszopassál már. Csak azért megkészítettek egy egri csillagokat. Osztották az országot, vagy a Habsburgokat, osztrák sógorokat, hát most... Na de könnyen, nyugaton így néz ki, meg Amerikában így néz ki. Így van. Persze, mert ez a típusú feledéskultúra, ez egyben egy ilyen törléskultúra, átíráskultúra, és utólagos értelmezésre, csak azért, mert most ugye a neoliberális szemüvegen át néznek mindent, ezért tulajdonképpen elvárják, hogy a mostani trend, a mostani paradigma kell, hogy ugye rá legyen húzva az archaikus keretekre is. Akkor teszem fel a kérdéshez, fordítva lenne, akkor nem lenne számukra bántó, hogy az ő szemüvegüken keresztül módosítják ugyanazokat a történelmi tényeket? Azzal oké lenne, mert az tényleg így történt. De hogy ezt egy liberális eszmén szemüvegén keresztül nézik, az már hofer. De az, hogy Trianon Aponyi Albert az olyanokat mondott, amiket nem is mondott, az true, mert az belefér az én világképzetembe, bazd meg. Vaj, bocsánat a sok káromkodásért. Szeretném az adások során lecsökkenteni, de úgy látszik, vannak egyesek, akik nem engedik ezt. Igen. És pont ezért ugye nem tud a múltkép egészségesé lenni, mert hogyha valaki neoliberális szemüvegen át nézi mondjuk az ókori társadalmat, akkor persze, hogy neki az ókori társadalom egy értelmezhetetlen zsarnokságnak tűnik, csak hát ugye mindenkort a maga helyén kellene kezelni. És hát Gabi kérdezte, hogy hát miért jó, hogy a történelemmel foglalkozni. Hát ezért kell a történelemmel foglalkozni, mert akkor, hogyha azt földolgozzuk azt a valamit, na de azt tekintsük akkor állandónak. Pontosabban nem. Ha új bizonyíték van rá, vagy egy kicsikét megint előkerült egy apró kis pázügydarab, azt illesszük be, de ne akarjuk átfogalmazni, tényleg egy másik szemüvegen nézve, és a mostani szemléletmódban átnézve, hogy miért viselkedtek úgy azok az emberek. Hát elmondtuk az ókori, az Athénba, azért éltek úgy, mert volt félmillió rabszolga, meg nem tudom, x számú aténi polgár, na de hát az akkor elfogadott volt, most akkor megvetjük és átírjuk a könyveket, hogy ezek a mocskos görögök, akik egyébként azért olyan kulturális dolgokat hoztak létre, és olyan filozófiát és olyan oktatást, meg a mai napig érvényes dolgokkal, és akkor most őket de valahogy ki akarják őket törölni. Mert... De ezt ki akarja kitörölni? Mondja már egy példát. Hát faszomat. Most azért nem hiszem, hogy bárki megkérdőjelezni, hogy a középkorban volt rabszolgaság. Ha valaki azt mondja, hogy Athénban nem voltak rabszolgák, az is ferdít. De most ő is ferdít. Tehát ez olyan, mint hogy kreálnék egy problémát, hogy mit tudom én. Hát az mégse lehet, hogy azt mondják, hogy Orbán Viktor buzi volt. Mert hát nem volt buzi. Érted? Azért, mert valakik ezt mondják, hogy buzi volt, attól nem kéne történelmet hamisítani. Faszomat. Az meg arra nem is beszélve, hogy mondjuk lehet, hogy maga korában Atén is kurvára hamisította a történelmet, mert a saját narratívája szerint módosította az Iliásztól kezdve mindennek a történetét. Lehet Iliász az meg egy tök csöves ember volt, de nem lehetett belőle csöves csinálni, mert híres lett. Hát csak akkor kitalálták, hozzáköltöttek. És így 2-3 ezer év távlatából ezekre hivatkozni, hogy mert azt annó leírták, az igaz volt, jó, Bibliát is leírták, meg sok, ez nem feltétlenül jelenti azt, hogy meg is történtek ezek a dolgok. Hát mocskos rabszolgatartók voltak. Egyébként csak, hogyha Magyarországra visszatérünk, már a régi Magyarországra is, akkor ugye mi büszkék vagyunk arra, és azt viszont megtanultuk történelemből, hogy a kalandozások korában mi mindent csináltunk, mi minden hőstettet. Na most amerre elmentek a kalandozó magyarok, vajon ők mit gondolnak rólunk? Most akkor itt megint visszafelé kell nézni mindent? Hát igen, visszatérve az emlék... Hát igen. Lehet a németek ezt a kalandozást nem úgy élték meg, hogy jaj, de királyok voltak a magyarok, geci, ide jöttek, széterőszakoltak, mindenkit elrabolták, meg kirabolták az egész falut. De good luck, haver, jól csináltátok. Persze, hogy nem így fogják leírni maguknak. Nem is értem ezt az egész gondolatmenetet.
Emlékezés kultúrájára én sokszor gondolok arra, hogy talán azért nem túlzás, hogy a magyarságra várhat egy ilyen típusú szerep, egy ilyen típusú, nem is az, hogy ellenkultúra a nyugati civilizációval szemben, de inkább úgy mondhatnám, hogy egy alternatíva, egy egészségesebb alternatíva, mert épp a magyarságot szokták régóta azzal vádolni a bírálói, illetve azok, akik nem igazán értik a magyar lelkiséget, hogy a magyar túl konzervatív, a magyar szeret a múltba révedezni, igen. A magyar nagyon szereti a régi korok eszményeit tisztelni, a régi sérelmeit felhánytolni, és akkor azok, akik nem értik. Azért, mert most egy szarkalap országban élünk. Már bocsánat, hogy ezt kimondom. De lehet, hogy lehet az Amerikában nincs így. Mert hogy ők még a mai napig is jó országban élnek. Lehet, hogy nekik nem kell a régbe múlóban tekinteniük. Még van is egy 300 éves történelmük, de még ott van Németország. Igen, lehet, hogy ők jobban néznek a jövő elé, mert nem az van, hogy 300 év alatt nyertünk bazd meg 4 csatát, hanem az van, hogy ja, geci, mi minden nap nyertünk egy csatát. Szóval nem muszáj most itt előrángatnunk 200-300 éves történeteket ahhoz, hogy a nagyságunkat predesztináljuk és bemutassuk, míg Magyarországon sajnos ez valid. Egy elnyomott kisebbség vagyunk, saját magunk által elnyomott kisebbség vagyunk, és ezt szeretnénk túlkompenzálni. És ebből születnek az ilyen jobbnál jobb képzetek. Bennünket, vagy bírálnak valamilyen más álláspontból bennünket, szeretik azt mondani, hogy miért a múlton panaszkodunk, miért nem a jövőben nézünk. Na, ez az, ami az emlékezés kultúrája. Igen. Ami számukra egy parttalan múltba révedezésnek, siránkozásnak, múlt sebei nyalogatásának tűnik, hogy sírva vigad a magyar. Pont ez lehet a magyarság erőssége, és pontosan ebben rejtőzhetnek azok a gondolati csírák, amik a beteg, magát modernnek és a modernitás piedesztáljára állító, gőgös, de jelen pillanatban is kívülről olyan, mint hogyha szép lenne belülről egy rothadó állapotú nyugattal. Ez azért, igen, persze hát ez lehet, hogy nem így van, de hát az a mocskos geci belülről rohadó, de kívülről amúgy nagyon szép nyugat, az biztos, hogy hülyeségeket beszél, hát hiszen hát nem mi tudjuk ezt a jobban, hát paszt meg, hát nem? Hát ezt én tudom jobban, hát akkor más, hogy a faszba tudná? Hát én tudom jól, hát geci, hát mit akarnak ott Nyugat-Európába? Hülye buzilipsik. Faszom elszáll. Elnézést, nem szeretik ezt az adást rage-be fordítani, meg úgy a csatornát se. Tehát az ilyenektől kinyílik a bicska. Főleg egy olyan nő mondja, aki érted, elítélt, és tehát most erre mit mondjak? Biztos neki van igaza. Biztos ő tudja jól. Biztos érdemes azon siránkoznunk, hogy mi a fasz történt itt az elmúlt 1000 évben, és nem az, hogy haver, ha már igen, révedjünk múltba, de tanuljunk is belőle. Nem, geci, nem. Ne tanuljunk belőle, biztos, hogy ne tanuljuk belőle, mert ez az 1000 éves, ez annyira jó volt, olyan kurva jó díleket kötöttünk, még egyszer nyaljunk be magunkat az oroszoknak, még egyszer engedjük, hogy jöjjenek ide a törökök, bazd meg, és kúrjanak segbe minket, mert az úgy bevált az elmúlt 1000 év alatt. Nehogy már nyugatias társadalmat akarjunk, ami az egész végig áhítottunk. Ne, hát ez egy kívülről szép, de belülről rohadó dolog. Good luck. Szemben egy alternatíva lehet. Tehát az, ami nálunk múltba révedezés, az valójában az emlékezés kultúrája. Így van. És az emlékezés kultúráját is lehet szarul csinálni, bazd meg. Itt a mai műsorban, mert hogyha már itt a tartalomra is ránézünk, akkor háttérhatalom, mert ugye erről szól, mindjárt beszélünk a Rothschildokról is, és hát a pénz beszél, kutya ugat, Kossuth Lajos szóba került a múltkor is, most is szóba került, és főleg a Kossuth bankok miatt majd. De hát azért itt vagyunk a 100 éves évfordulónál. Én javaslom, hogy nézzük meg ezt a rövid kis összeállítást. Szerintem csak akkor, a Trianon csak akkor, amikor odáig eljutunk. De most jussunk el odáig. De most jussunk el odáig, mert még az hol van még Trianon? Hát még most akkor? Itt megmutatjuk, és akkor utána folytatjuk. Úgy érzem, ez a csávókám egy kicsit önállósodott így a műsor során. Az elején még ilyen kis izé volt, most már ő próbál diktálni. Próbál az meg műsorvezető lenni. Kíváncsi vagyok, hogy ez a dinamika meddig fog állni, amíg egy Belino reklámra nem megy. A nagy háború után rászakadó iszonyat rémült döbbenetbe dermesztette a nemzetet. Soha ennyi rágalom, soha ennyi gyalázkodás, soha ilyen elementáris gyűlölet nem zúdult még népre, mint 1918 pokoli őszétől a magyarságra. A bosszú, sűrű, sötét légkörében a trianoni hentespulton húzott határokkal szétszabdalták Szent István 1000 éves országát. A
A neves történész, Badányi Viktor 14 esztendős volt 1920. június 4-én, és így emlékezett vissza arra a napra. 10 órakor növénytanóra kezdődött, és Kovács Demjén tanár úr magas, szikár alakja pontosan jelent meg az ajtóban, mint mindig. Felment a katedrára, beírta az osztálykönyvet, de nem kezdte el a feleltetést, mint szokta, hanem lehajtott fővel merett maga elé, egy hosszú percig. És akkor megkondultak a harangok. Kovács Demjén tanár úr felállt, odament a térképtartóhoz, kivette a térképet, amelynek felső sarkában még ez a név állt. A Magyar Szent Korona országainak politikai térképe. És felakasztotta a térképállványra, és mindezt egyetlen szó nélkül. Aztán megállt előtte, kissé oldalt, hogy ne takarja el előlünk, és nézte olyan arccal, olyan leírhatatlan lágy kifejezéssel, amilyet mi még soha nem láttunk száraz és örökké szilárd arcán. Mi halálos csendben néztük a térképet, és az előtte álló szürkülőhajú cisztercita papot, amint feje egyre lejjebb esett a mellére, és a kívülről behallatszó harangzúgás által még inkább kimélyített csendben, inkább magának, mint nekünk ennyit mondott. Konzumátum est. 54-en voltunk. 54-14 éves magyar fiú. A Golgota utolsó szavai után nem bírtuk tovább. Leborultunk a padokra, és elkezdtünk sírni. Odakint kongtak a harangok. Ilyen csönd még sohasem borult a Kárpát-medencére. Csak a harangoknak és a félárbocra eresztett lobogóknak lehetett szava e percekben. Míg végül a lelkekből fel nem tört az örök fogadalom. Nem, nem, soha. Azért ez mindenféleképpen rímel arra, amit Bogi mondott. Egyrészt, hogy a magyarság, másrészt, hogy a múltunkat ne feledjük el. És azért volt nagyon jó és nagyon-nagyon érdekes ez a kis rövid néhány perc, mert ilyenről ritkán beszélünk így, hogy egy diák szemével, hogy mit látott ő, mit érzett ő akkor, és megint csak arra tudok visszautalni, hogy így módon sem tanították. Már azt megtanították, hogy békeszerződés, meg békediktátum, meg kényszerszerződés, meg minden, meg össze-vissza beszélnek és beszéltek róla, azt se tudják, hogy hol történt, mint történt, de erről minden esetre majd még szót ejtünk, de Trianont azért még nem zárjuk le, és ígérem a nézőknek, hogy vissza fogunk rátérni. Csak az előbb itt szóba kerültek a Rothschildok, és mielőtt még az a vád érne minket, hogy ilyen, mint a sakkfigurák a saktáblán a lóugrásban megyünk előre. Érheti vád bennünket? Nem értünk egyet. Törléskultúra. Törléskultúra, itt nincs törlés, erre még visszamegyünk a vége felé, de tényleg a háttérhatalom és a pénzügy, és akkor a Rothschildok, tessék. Jó, kezdjük a Rothschildok. Nem, itt az volt az érdekes, hogy 1816-ban alakult meg az Osztrák Nemzeti Bank, és mit tesz Isten? 1815-ben egy bizonyos Napóleon nevű urat legyőztek, és a legyőzésének a híre, ugyebár amikor eljutott Londonba, akkor a Rothschildoknak már megvolt egy ilyen hírhálózatuk, egy futárszolgálatuk, amik sokkal hamarabb jöttek, és ők azt mondták, hogy Napóleon győzött, elkezdték mindenki eladni a részvényeket, ők filérekért fölvásárolták, és bármilyen félelmetes hangzik, de másnapra körülbelül voltak az akkori Nagy-Britannia ilyen különböző részvényeinek a 40-50-60%-ának ők voltak a tulajdonosai. Eltelt egy év, megcsinálták ezt a úgynevezett nemzeti bankot, tehát magyarán a pénzkibocsátásnak a joga az az övék volt. De ezt a világ számos pontján kezdték el felépíteni, és ez volt az alapja az egésznek, akkor volt ez a legendás mondás, hogy adjátok nekem a pénzkibocsátás jogát, és nem érdekel, hogy ki van kormányon. És ez tényleg így néz ki. Ha lesz időnk, és el tudunk jutni odáig, hogy csak legalább a rendszerváltásig, hogyha tovább nem, hogy mit jelentenek a kereskedelmi bankok, és hogy a Magyar Nemzeti Bank akkor, ez a 3 betűs szó, ebben csak az nem volt igaz, hogy nem volt magyar, nem volt nemzeti, és nem volt bank egyébként, mert nem ezt a célt szolgáltat, de a többi egyiket ez mind stimmel. Ja, független, tehát egyáltalán nem volt független. De azt most bocsánat, de lefektcheckelem, hogy az MNB alapítása 1924-ben csinálták. Miről beszél, hogy 1800 nem tudom mennyire? Azt hangsúlyozták akkor, hogy függetlennek kell lenni. Tehát úgy kezdődött az egész, Bogit említette, elárultunk itt a beszélgetés közben, visszamehetünk volna a fuggerekig, de akkor tényleg nem jutunk el idáig, csak azért a Rothschildokra. Tehát ebben az időszakban elkezdődött az a folyamat, hogy létrehozták a különböző országokban itt, ahogy az övék legyen a pénzkibocsátás. Ezzel teljes mértékben egyetértek Laposföldekadó, össze-vissza beszél. De nekünk akkor még nem volt önálló pénzünk, és erre akkor még kellett várni egy kicsit, de gondolom a Bogi is
tud információkat erről a Rothschild. Hát igen, és az, hogy Széchenyi pont a hitellel kezd. Igen. És az, hogy Széchenyinek pontosan ez lesz az egyik kulcsgondolata és az egyik kulcskövetelése. És az, hogy ugye a magyar gazdasági életnek a talpraállítása, a feudális gazdaságról rá térni egy polgárosult államra, egy polgárosult gazdaságra, és egyáltalán magyar modernizálás egészen egyszerűen azért nem tudott végbe menni, és azért nem lehetett bármilyen jó szándékkal is, és különböző parlamenti rendelkezésekkel megvalósítani, és ezt mind Széchenyi, mind Kossuth azonnal észrevette, mert az Osztrák Nemzeti Bank kezében volt a magyarországi bankok kibocsátás. Tehát itt tulajdonképpen az egész pénzügyi élet Bécsből volt vezérelve, a magyaroknak beleszólása nem volt. Egészen egyszerűen, ha egy magyar vállalkozó hitelre akart volna szert tenni, akkor ugye csak az Osztrák Nemzeti Banktól tudott volna szerezni, csak hogy az Osztrák Nemzeti Bank nyilvánvalóan a maga kedvére határozta meg a pénznek az árát, tehát tulajdonképpen a kamatokat, és a feltételrendszert, ami mindig a magyarság számára abszolút kedvezőtlen volt. Tehát itt egy olyan szűk és rövid pórázon volt a magyar gazdasági élet, hogy kibontakozásról addig nem lehetett reálisan beszélni, reálisan álmodni sem, amíg nincsen önálló magyar pénzkibocsátás, illetve amíg nincsen önálló magyar jegybank. És Széchenyi nagyon sok mindenben nem értett egyet, de ebben igen. Sokban nem értettek egyet, más szemléletből indultak, más társadalmi közeg. Ugye általában mindenki tudja ezt, vagy úgy szoktuk gondolni, hogy Kossuth a radikálisabb, Széchenyi a fontolva haladó, Kossuth a köznemes, Széchenyi az arisztokrata. Kossuth az, aki a jobbágyfelszabadítást is ugye nem önkéntesen, hanem kötelezően mindenkire érvényesen képzelte el. Széchenyi ebben is óvatosabb volt. Széchenyi ugye a Béccsel való viszony, a Habsburgokkal való kapcsolatot sem akarta annyira radikálisan kenyértörésre vinni. Ekkor még Kossuth sem. Az a bizonyos debreceni trónfosztás az egy politikai helyzetnek volt a következménye, az egy lehetőség volt, egy soha vissza nem térő alkalom volt, hogy ugye megismételjék az Unódi Országgyűlést, megismételjék az egykori Habsburg trónfosztást. De itt az, hogy idáig elmérgesedett, elfajult a helyzet, és egy fegyveres szabadságharc robbant ki, hát ez is olyan, amit így a köztudatban általában úgy él, hogy hogyan, miért robbant ki a fegyveres szabadságharc, mert Jellasics megtámadott bennünket, mert Pákoznál védekeznünk kellett, mert a Habsburgok lerohanták Magyarországot, és muszáj volt védekezni. De az, hogy miért rohanták, miért küldték ránk Jellasicsot? Ezt kevesen tudják, hogy Jellasics Magyarországra uszítását, és az, amikor a Habsburg császári udvar, a Kamarilla, Metternichel az élén már nyíltan kimondja, hogy Magyarországgal nem lehet tovább egyezkedni, a Kossuth kormány, illetve a Batthyány kormánnyal, és akkor már a Kossuth vezetéssel vége a tárgyalásoknak, az kimondottan akkor történik meg, amikor 1848. júniusában egy győztes pesti forradalom után, és egy olyan helyzetben, amikor a császári udvar meghátrált, elismerte az áprilisi törvényeket, elismerte a magyar forradalmat, jóváhagyta a magyar kibontakozást, csak ekkor jött egy pont, egy kérdés, egy téma, és ez vitte tulajdonképpen törésre a dolgot, az önálló magyar bank. Mert Kossuth azt követelte, hogy Magyarország... Szóval igazából 48 azért lett vérben folytva, mert az Illuminátik és a Rothschildek nem engedték, hogy saját nemzeti bankunk legyen. Ha esetleg eddig ezt nem tudtátok volna. Ne válhasson az Osztrák Nemzeti Banktól, önálló pénzt adhasson ki, megszülethessen a Magyar Jegybank, a Kossuth bankókat kiadhassa, de ebbe a Habsburgok nyilvánvalóan az Osztrák Nemzeti Bank nyomására, követelésére, mert ugye úgy kell elképzelni, hogy a Habsburg udvart szintén az Osztrák Nemzeti Bank tartja a kezében, illetve hát a zsebében. De a Nemzeti Banknak a Rothschildok voltak a tulajdonosai, és ez a végszó, ez a lényeg az egésznek, hogy a magyar pénzkibocsátás az Osztrák Nemzeti Banktól függött, az osztrák kormányzatot szintén az Osztrák Nemzeti Bank tartotta a zsebében, csak hogy az Osztrák Nemzeti Bank sem nem osztrák, sem nem nemzeti. Igen. Mert az Rothschild. De egyébként de akkor ez ugyanúgy kihat a társadalmi gazdasági helyzetre is. Nagyon rövid valami, milyen hasonlóság, amit a Bogi mondott. Abban az időszakban kevés volt a szabadságharc időszakban, egyszerűen kevés volt a pénz. Nem forgott elegendő pénz ahhoz, hogy a magyar gazdaság fejlődni tudjon, és ha visszaemlékeztek, akkor nálunk ugyanez volt a helyzet, 2008 után a bankok nem hiteleztek, már akkor is hitelpénzből kellett megélni, és ez most megismétlődött, 150 évvel később, 2009-ben ugyanezt játszották el jó 20 időn keresztül, hogy nem hiteleztek a cégek, nem jutottak hitelez, nem tudtak fejlődni, és most is az volt gyakorlatilag, most kezd megváltozni a helyzet, hogy nem volt elegendő pénz. A nyugati országokhoz képest sokkal kevesebb pénz, a pénzkibocsátás sokkal kevesebb pénz volt forgalomba, és akkor pontosan ugyanezt csinálták, és erre jött, hogy jött a Kossuth Bank, abból csináltak, azt hiszem 1, 2, 5, végén azt hiszem 100 forintos is volt, és ha jól emlékszem, akkor csináltak egy 1000 forintost is, de az már végül is nem került forgalomba, és na ez lett volna az alapja annak, hogy hát jó, mondjuk üres volt a kincstárcát, azért hozzá kell tenni, tehát és valamiképpen ezen tenni kellett volna. Abban a pillanatban a Rothschildok rájöttek erre, itt volt azonnal és 49-ben
meg is szüntették, sőt durva módon bevonták a pénzeket, nyilvánosan elégették, először kitépték, kivágták belőle Kossuthot, tehát valami szörnyű módon bosszút álltak emiatt, hogy az emlékesen maradjon meg, és megint ugyanez volt a törlés kultúrája. Az emlékesen maradjon meg, hogy Magyarországnak volt valami fajta önálló pénze, hogy az emlékét is törüljük ki, az emberek féltve kis címleteket megőriztek, pedig büntetéssel tértek. Erekjeként őrizték, és elnevezték, hogy Kossuth bankó, és így álltak hozzá az emberek. Na de ezzel megint azt akarták, hogy kitörölni az emlékezetéből, hogy a következő generáció ne is tudjon arról, hogy itt volt egy országnak, volt egy önálló pénze, amit jelesül éppen forintnak. Igen, na most felháborította őket az, hogy a Kossuth bankok működtek. Ja, hogy a szabadságharc alatt fizetőképesek voltak. Mert ők azzal jogatták, illetve arra számítottak, hogy össze fog omlani ez a magyar önálló lábra állt gazdaság, hogy ez nem fog működni, hogy éhínség lesz, hogy tönkre mennek, és akkor úgyis feladják a rebeliskedést a magyarok. Igen. Csak amikor működött a gazdaság, amikor működött az önálló nemzetgazdaság. Ezt is egy állandó archetipusként figyelhetjük meg a magyar történelemben, hogy őket, a pénzvilág nemzetközi urait mindig felháborítja, amikor az önálló magyar nemzetgazdaság az ő büntető módszereik, eszközeik, különböző intézkedéseik ellen, megfojtó intézkedések ellenére sem hajlandó összeroppanni. Most nem azért, de azért az osztrák-magyar monarchia az nem egy pluralista államszervezet volt, szóval azért egy diktatórikus rendről beszélünk. És akkor, hogyha most már így a cancel culture-t emlegetik ennyire, vagy a nem emlékezés kultúráját erőltetik ennyire, azért úgy felvetődik itt is az, hogy jó, de hát most akkor itt a magyar pénznemek, azok igazából lehet, hogy totál nem így történt. Lehet, hogy Rothschildnek semmi köze nincs hozzá. Lehet, hogy ezt az osztrák nemzeti bank szerette volna, hogy hello, hallod, nehogy már itt bazd meg a magyaroknak saját pénzük legyen. Tehát, hogy most itt túl lehet romantizálni, vagy nem is értem. Tehát, hogy ez mindig benne van egy kicsit ebben a magyar kettős néplélekben, hogy túl romantizáljuk a meglévő azokat a dolgokat, amiket szeretnénk túl romantizálni, de ugyanakkor egy másik perspektívában meg basszák meg azok, akik ezt csinálták. Tehát ez olyan jó volt az osztrák-magyar monarchiában lenni, de a kurva osztrákok nem kellettek volna ebbe bele. Szóval nagyjából most itt tartunk, hogy jó, és akkor most itt jó volt, vagy nem volt jó, hogy ez megtörtént, és hogyha cancel kultúra hivatkozunk, akkor most ez kár, hogy megtörtént, vagy nem is történt meg, vagy most miért akarjuk elhallgatni ezt az egészet? Tehát most nehogy az, hogy egy forradalom volt. Egy forradalom volt, amiben megpróbáltunk kijönni ebből az alárendeltségi viszonyból. Nem sikerült, mert az osztrákok tápabbak voltak, és jöttek az oroszok segíteni nekik. Ennyi. Lehet itt Rothschildekkel magyarázni, meg persze ennek az egyik aspektusa a pénzügyi függőség fenntartása volt. A másik a katonai, a harmadik a kulturális, a negyedik az egészség, ötödik. Sok perspektívája van egy elnyomásnak, de hogy pont egyet kiszálazunk, hogy a pénz, és akkor a Rothschildok, tehát biztos az meg a világ Rothschildja Magyarország veszélyt akarta, és ez mai napig ezt nyögjük, és a mai napig ezt próbálják elérni, ezt egy picit túlzónak tartom. És cancel culture-nek, mivel megpróbálunk az alapvető történelmi tények közt úgy elferdíteni, és úgy egy másik emlékezetet kiépíteni e köré, mint hogyha mi itt valami kurva jó dolgot csináltunk volna, csak sajnos beszopattak. Cancel culture. Na, majd csinálok egy ilyen alertet is. De van egy ilyen is, ezt most beváltom. Most nem értem, miért váltotta be mind a kettőt, de majd ezt megnézem. Ez a kulcsmondat. Igen, most a Robinak fel lehet tenni mindig meglepő és vad kérdéseket, és nem válaszolok rá, csak az ügyvédem jelenlétében. És most felteszek neked egy nagyon vad kérdést a pénzpolitikára, és egyáltalán a pénz kibocsátásra vonatkozóan. Ehhez, ha most itt ülne John Fitzgerald Kennedy, mit szólna? Hát John Fitzgerald Kennedynek többek között ezért kellett meghalnia, mert ő azt mondta, hogy szembeszállva a Feddel,
A Feddel szembeszállva ő létrehozta az ezüst fedezetű, mert aranyat akkor már nem tudott, ezüst fedezetű 2 és 5 dollárosokat bocsájtott ki, és azt mondta, hogy át szeretné venni a Fettől a kibocsátások a jogát. Hát ezután már nem sok maradt hátra az életéből. Volt még egy pár dolog, be akarta fejezni a háborút, meg ilyesmi, de ez ugyanez volt. De ha most nagyon-nagyon ugrálunk, akkor a Saddam Hussein 2003-ban euróért akart adni az olajat, és azért, mert a háttérhatalmi erők ezt sem fogják fel az emberek. A háttérhatalmi erők, a pénzügyi háttérhatalom olyan erős volt, hogy mozgósította az Egyesült Államokat, és az Egyesült Államok odaküldte a katonáit, 500 000 katonát, 100 milliárd dollárért, elpusztította egyébként Irakot, meghalt összesen, bocsánat, körülbelül 1 millió ember, és 100 milliárd dollárt kárt okoztak, és ezt megcsinálták azért, csak és kizárólag a pénzügyi körök érdekében. És itt ugyanígy nézett ki ez a háború, vagyis a szabadságharcnál, hogy azok a pénzügyi körök, jelesül a Rothschildok, akik uralták ezt a bankot, és Európában már jó pár bankjuk volt, ők akkor azt mondták, hogy gyerekek, ezt el kell folytani, ezt el kell tüntetni a nyomát is, hogy itt ezek önálló pénzt akarnak, ki akarják venni a zsebünkből, hogy mit tudjuk adni hiteleket, szó sem lehet róla. Ugye, hogy válaszol a meglepő kérdésekre? Igen, és akkor vissza Magyarországra. És mennyire lehet látni, tényleg mennyire lehet látni, hogy az előtérben zajlik a történelem, mennek a katonák, zajlanak a hadseregek, a politika, és hogy a háttérben milyen folyamatok, valóban, hogy milyen látens folyamatok, amik a kulisszák mögött történnek, a történelem felszín alatt történnek. Tehát tényleg lehet látni, hogy ahogyan mindennek ugye a történelemnek is több rétege van, és a felszíni jelenségeket csak akkor értjük meg, hogyha a mozgatórugókig leásunk, ezt kevesen szokták megtenni, pedig érdemes. És akkor a néző felteheti a kérdést, hogy a Rothschildok és a Rothschild örökség ma. Hát a Rothschild örökség megvan, mert hogy olvastam, hogy egy zseniális volt, erről szerintem beszéltünk egyik műsorban, hogy azt mondták, hogy hát a Billy barátunk, a Bill Gates. Ja, Billy barátunk, Billy Gates. 68-70 milliárd dolláros vagyona volt, aztán lement 51 milliárd dollárra, és akkor csinált egy ilyen alapítványt, és azóta szórja a pénzt két kézzel mindenkit mindenhol támogat, és pont a Gabival megálltuk egy műsorban, hogy azóta valamilyen érdekes módon 125 milliárd dollárra nőtt a vagyona, miközben milliárdokat oszt el évente, és valahogy mindenképpen ez így alakult. A Rothschildoktól azt mondták, hogy alapítványokon is minden keresztül, ez egy 3 éves információ, 3000 milliárd dollárra becsüli a családi vagyont. Tehát önnek együtt van 3000 milliárd. Tehát lényegesen azt hiszem, hogy Jeff Bezos, az Amazonnak a tulajdona, azt hiszem, hogy 170 milliárdnál tart. Ez is jellemző, hogy mennek föl ezek az összegek. És őnekik ennél is 30-szor több, vagy 20-szor több pénzük van egyébként, és gyakorlatilag nem tudják az emberek, de így a különböző hálózatokon, bankokon keresztül gyakorlatilag az egész világot, mint egy polip. Tehát tényleg úgy van, az egész világot befolyásolják, és gyakorlatilag a világnak, a világpolitikát ők határozzák meg. A többi az sajnos ki kell mondani, hogy ők gyakorlatilag bábok, és náluk a Nemzeti Banknál azt mondták, hogy amióta az új jegybank elnök van, azóta megpróbáltunk egy kicsit nagyobb mozgásteret csinálni, de például a rendszerváltásnál akkor semmit nem tudtunk. 1992-ben azt mondták nekünk, Antal József idején azt mondták, hogy gyerekek, oké, akkor mostantól kezdve a Magyar Nemzeti Bank pénzkibocsátási joga megszűnik, meg létrehozzuk a kétszintű bankrendszert, a kereskedő bankokat. Nagyon-nagyon minden a dolog úgy néz ki. Ha a bank nem csak egy virtuális hitelt ad, akkor a Nemzeti Banktól vásárol 2%-os kamatra forintot, vagy odaadja neked 20%-ért, és a 18%-ot ő keresi meg. Ez jelen pillanatban így néz ki. Most, ha így néz ki az egész világ, azért félnek egyébként rettenetes módon, hogy az úgynevezett kriptopénz be fog jönni, mert a kriptopénz ez kizárná a dollárnak az egyeduralkodó, az egyeduralkodó hatalmát, mert most a kőolaj, a műszaki cikkeknek a kereskedelme gyakorlatilag csak ebbe folyik. És hogyha valakinek várjál, de ha valakit kizárnak ebből a körből, tehát ebből a körből, akkor egyszerűen nem tud dollárt venni, tehát nem tudja megvenni a kőolajat, és... Igen, de a nép egyszerű gyermeké. De azért teszem hozzá a kriptót, azt szerintem tényleg, csak beváltok egyet, mert kíváncsi vagyok, hogy... What? Jó, most már jól jelennek meg. What the fuck? Ja, szóval... Én most azt nem értem, hogy a bitcoin, az oké, az tényleg nekem is van. Bevallom őszintén. De ezt látom, hogy ez igen sok embernek zavarja szemét, nemzeti bankok, mert úgy érzik, hogy a pénz mozgása ki van véve a kezükből. Egyfelől helyesnek tartom, hogy van egy ilyen vonal. Egyfelől jogosnak tartom azt a félelmet, hogy egy ország a saját pénznemét, hát hogy ne tudná már miért ne befolyásolhatná, hát hiszen nem egy dinamikusan elosztandó de hát ennek azért vannak keverékformái is, és én nem hiszem, tehát most vagyunk egy ilyen szinten, hogy az elit
azért nem akarja a bitcoint, mert kiszedi a kezéből a nyomtatási lehetőséget. De akkor ez nem egy Conteo? Vagy nem lenne érdeke egy háttérhatalomnak mondjuk létrehozni a bitcoint, akinek amúgy kurvára nem tudjuk, hogy ki a valódi készítője, hogy mondjuk ugyanezt a globalista Rothschild elitet szolgálja ki, csak az emberekkel beszopatják, hogy ez egy független dolog. Tehát, hogy én ezt nem értem a konteusokban, hogy az egyik konteót elhiszik és istenítik, a másikat meg nem. És akkor ez egy pusztán meggyőződés mentén szelekció, hogy ő mit hisz és mit nem. Míg lehet, hogy én sem tudom ebbe az igazságot, de nem is próbálok úgy tenni, mint aki vágja. Mind a kettő lehet igaz. Nem tudhatjuk. Ilyenkor az jut eszébe, mikor 1000 milliárdokról beszélünk, itt te is mindig elmondod, hogy már felfoghatatlan, már számszakilag is, nem csak hogy a valóságban, hogy akkor ezek a pénzek, ezek hol léteznek? Mert akkor azt mondjuk, hogy a banknak ennyi vagyona van, annyi vagyona van, de ezért mondom, hogy a nép egyszerű gyermeke azt mondja, hogy akkor tessék ide nekem letenni a pénzt. Bocsánat, a Bogi biztos mond csak egy perc. Régebben mennyivel szebb volt Magyarországon? Jaj, teljesen megkezdtem itt átcsilleződni. Évi 1 tonna aranyat körmöcölni, 1 tonna aranyat termeltünk ki. Szakirányok, mindenki azt műveli, amelyiket elhiszi. Igen, ez ilyen specialisták. Conteo specialist. Akkor mi volt? Akkor az 1 tonna aranyból pénzt, hát más dolgokat is csináltak, de ott volt az aranypénz, ezüstpénz, részpénz, ott voltak a különböző pénzeszközök, és nem volt több, tehát nem lehetett, hogy most én valami, hanem abból kell gazdálkodni, ha valakinek elfogyott, akkor próbál rabolni, vagy valami. Hogy megváltozott? Így van, nem volt fiktív pénz. Így van. Így van, a fiktív pénz fogalma hiányzott. Nem volt. Nagyon érdekes tényleg megfigyelni, hogy ugye annyi pénz forgott, és annyi pénz volt az elméletben, mint amennyi a gyakorlatban. És amióta szétcsúszott a pénz fikciója, illetve a pénz valósága, a megfogható valósága, ezek a pénzügyi mahinációk. És egyáltalán az, hogy a pénzügyi szféra, ez a finanszoligarchia rátelepedhessen az adminisztratív szférára, és uralma alá vonhassa a politikát, a katonai szférát, a művelődést, magát a történelmet. Ez kimondottan ennek a kulcsa, hogy elváljon egymástól a megfogható pénz, illetve a fiktív pénz. És gyakorlatilag ennek a szétválásnak a nagymesterei a Rothschildok. Valószínűleg az, hogy ők 300 éve fent tudnak maradni. Nagyon jó kérdést tettél fel. Várja, megnézem, mert nem emlékszem a nevére pontosan, de és nem akarok én ilyen vagdalkozásokba esni. Bácsi Bogi. Keressünk rá, mert hogy ne az legyen, hogy én mondok dolgokat. Bácsi Bogiról azt lehet tudni, ennek volt valami énekes, ja nem, jó, oké, megjöttem. Valószínűleg elvégezte a vallástörténetet. Ő volt az a hölgy, aki 2010 valamennyiben, bocsánat, még a régi Index, ugye, az csak a képek. Nem lehet itt a cikkre kattintani? Jó, faszom, nézzen Indexet. Na mindegy, Bácsi Bogi volt az a hölgy, aki... Csak próbálom megtalálni a hírt, mert hogy ne az legyen, hogy én itt egymagamban mondom. De erre múltkor már megtaláltuk a cikket a nőről. Igen, hát az amatőr hazudozók között van, az már azért sokat elmond róla. De mindegy, a Wikipédia oldalát kell megnézni, igen. Miért rejtélyek tesz a városban? Szóval... Most esküszöm, nem találom azt a cikket, lehet leszedették, vagy már elévült, és emiatt leszedették. De az volt a lényegem, hogy ez a nő most Avantra néven tart előadásokat. Igen, ez volt pár korábbi előtörténete a nőnek. Hát hazudozott az ide, ő volt a szélsőjobbos. Igen, ő volt az, aki az államrend elleni szervezkedéssel lecsukták. És hát foglalkozás a Soros Pérenc, bazd meg, amikor Conteusnak farkasa. Azért ez, én ezt nem hittem volna, hogy ez lesz az első bejegyzésem Nem, mehetsz aludni? Miért nem kérdezed meg őt, vagy a követőit Facebookon? Nekem nem válaszolnak, azt hiszik szkeptikus, tudják szkeptikus. Te gnosztikus vagy?
Bácsfék, agnosztikusok. Én is a keresztény vallás miatt hallgattam meg például. Jó, szóval ez a hölgy, ez azért ennyire kell komolyan vennünk. És hogy valóban olyan érdekes megfigyelni, most így belegondoltam, ahogy az előbb Robi mesélted, hogy mondtad, hogy most mennyi a vagyonunk, és hogy Bill Gates is zsebre vágják gyakorlatilag. Az összes milliárdos együtt. Az összes milliárdost együtt. Tehát, és mindezt az 1700-as évek óta ők ezt töretlenül nem hogy meg tudták őrizni, de állandóan lépést tudtak tartani a folyamatokkal, sőt, irányításuk alá tudták vonni a folyamatokat, most már ők a karmesterek, ők diktálják a játékszabályokat, tehát a világ tánclépései, illetve hát a mozgása olyan ütemben. De most csak a Magyar Nemzeti Bank is igazából Rothschildeknek van alávetve? Halad, ahogyan ők haladnak, és hogy ők ezt 300 éve töretlenül meg tudják valósítani. És ugyanakkor, döbbenetes belegondolni, hogy más ilyen történelmi bankárcsaládok pedig hol vannak már? Hát a Fuggerek sem maradtak benne. Tehát tényleg olyan érdekes belegondolni, hogy valaha a Fuggerek voltak Európának a pénzügyi istenei. Igen. Tehát ugye ők voltak azok, hogy Magyarországot is kézben tartották a Thurzó családon keresztül. A Körmöci arany, illetve a amikor megláttam, pont arra gondoltam, hogy ez a nő pont úgy néz ki, mint az a szélsőséges nőszemély, hát mert ő az pontosan. Látod, de ilyen sokat látott szakértőket hívnak meg ebbe a minőségi műsorba. A selmeci ezüst és réz bányáinkat a Fuggerek vásárolták föl. Tehát ez annyit jelent, nagyon érdekes, ugye a reformáció is többek között az ő machinációjuknak az eredménye, egy kicsit már túlzásba vitték, és már az erkölcsi vetület már sok volt az emberek számára, és akkor Luther Mártonnak csak muszáj volt fellépnie, mert hát ugye a Fuggerek már a pápai udvart is kézben tartották. Ugye Hát figyelj, ez nekem most csak így megpróbál megterelni ezt a bézét. Bocsánat, csak hogy igen, amúgy azt, de nem, pontosan már nem tudom, mi lett a tárgyalás vége. Hungarista jövőről az MTV-ben. Basszánk, ezt behívták az MTV-be, ezt a nőt. Volt az egy ilyen Puzsérnek műsora. Ezt sajnálom, hogy bele kell nézni. A halála napja, és akkor ő neki igenis mindenért fizetni kell. Én már 5 világvégén vagyok túl. Jönnek a csapások, jönnek a próbák. Olyan jellegű próbák is, amelyek akár megritkítják az emberiséget magát. Azt a fene. Na szóval ez a hölgy, igen. De őt szerintem nem tudom, hogy lecsukták el, de volt tárgyalás, ezt tudom. Bocsánat, csak ezt most meg akarom nézni, hogy nem írnak nagyon sok mindent a nőről. Tomcat műpéniszt adna, hát azt mondjuk elhiszem. Várj, de vagy... Hú, milyen szép méretes műpéniszt adott neki. De mindegy, szóval igen, ez a nő volt bírósága, és azt hiszem ott el is ítélték őket. Bocsánat, csak itt most egy kis kutató munka. Jó, passz meg, Index. Mi történt ezzel az Indexel, mióta megvették? Most nem azért, de még egy bannert se tudnak beletenni. Meg mi ez a tördelés? Na jó. Ezért érdemes volt megvenni az kormánypártnak. De mindegy, itt volt pszichológusnál is a nő, meg minden volt. Nagyon, nagyon mélyről indult a hölgy, ezt azért hozzá kell tenni mentálisan. De igen, volt valamiféle büntetett előélete. Magyar Jövő Csoport, ez volt a nevük. Igen. Búcsú cédulákon keresztül a vásárolható hivatalok, az egyházi hivatalok megvásárlása, azok a pénzek mind Fugger zsebbe vándoroltak, ugyanis azok, akik javadalmat vásároltak, azok mind azért tették, mert el voltak adósodva a Fuggereknek. És a királyok és mindenki az ő adósa volt. Ugyanakkor a Fuggerek, nemrég olvastam róla, hogy jelen pillanatban az örököseik... De épp ez érdekelne, hogy nemrég olvastam róla. Hol? Forrás megjelölés. Megnézhetném. Ki írta, mennyire hiteles az, akit írta, mennyire fasság, amit írt, lehet egy könyvből vette. Köszönöm szépen, kedves hozzászóló, Disappointing Dörger Purfur megy a ban. Azért köszönöm szépen. Jó lenne azért legközelebb bekövetni, és akkor legalább úgy blokkolnál.
Tévesen azt gondoltam először, hogy a Vér és Becsület Kulturális Egyesület volt kapcsolatban, de akkor az egy másik banda. Igen. Erről se lenne a hülyeség egy műsort csinálni. A jogutódjaik nemhogy gazdagok, hanem hatalmas összegekkel tartoznak nekik a Habsburgok. Hát igen. Tulajdonképpen a Fuggerek a Habsburgokba buknak bele. Rossz lóra tettek. Igen. És bejött egy reklám. Rossz lóra tettek. Így nyomták a Fogelek ki a pápai államot. Hiteleztek a Habsburgoknak, és a Habsburgok hanyatlása idején azok nem tudták visszafizetni. Hát akkor itt maradjunk ebben, és akkor ők meg tudják csinálni ma a mai világnak megfelelően, hogy azt higgyük, mint amikor kialakultak a bankok, és a bank ugye a pad, mint hogyha ugyanott letennék a pénzt és odaadnák. De ők ezt megvalósították, de ígértem a műsor elején, amikor mondtad, hogy azért visszatérünk Trianonra, mert... Ezt mondtad? Igen, és te is azt mondtad, hogy igen. Én ott vágtuk el a fonalat, ugye, hogy mindig vannak hitek és tévhitek. Ezek kívül kíváncsiak, hogy ez hogy kapcsolódik mégiscsak Trianonhoz, ez most amit hallottunk? Hát talán az egyik az, hogy egyáltalán mikor volt, már percre pontosan, mert még azon is vitatkoztak, hogy a Nagy Trianon kastélyban, mármint Versailles-ban, vagy a Kis Trianonban, említetted Aponit is, és hogy hol írták alá, hánykor írták alá, pedig állítólag percre pontosan megvan. Állítólag. Ez ma is vitatott. Ezért mondom. Tehát mindössze annyit lehet tudni, hogy ugye 1920. június 4-én délelőtt 10 órakor Magyarországon megkondultak a harangok. Tehát ez az, ami dokumentált. És az délutáni aláírás? Ez az, ami biztos. Itt igazság szerint az egész nagyon vitatott. Ugye? Tehát nem lehet tudni, mikor történt az aláírás. Ahogyan tényleg az sem biztos, hogy melyik palotában történt. Tehát ezek olyan területek, amin a történészek ma is nagyon sokat vitáznak, gondolkodnak. Ennél véleményem szerint annál, hogy most pontosan mikor történt az a nevezetes tolvonás, mikor történt az aláírás, fontosabb, hogy miért történt. Mi vezetett ide? Ide akartam kirukadni. Miért? A mikornál itt sokkal fontosabb, még a hogyannál is fontosabb. A miért? Miért Magyarországot büntették meg legjobban? Hát azért, miért mi vittük el a balhét? Igen, mert azt mondták, hogy Clemenceaunak a fia egy magyar nőt vett el feleségül, és ezért ő utálta a mennyét és Magyarországot, és így akart bosszút állni Magyarországon. Na most én csak a sok tévhit és legenda közül ilyeneket mondanak, ennél azért komolyabb, de még olyan, de ennél azért kicsit komolyabb. Hát itt tényleg nagyon sokféle okot, indokot, érvet lehet látni. Az erővonalak egyértelműen a múltba vezetnek, több 100 éves múltba, tehát egész biztos, hogy a... Figyelj, nagyon nem szoktak nem követők hozzászólni, úgyhogy... Maga a döntés az egy nagyon-nagyon hosszú, összetett folyamatnak az eredménye, amit különböző helyzeti körülmények alakítottak úgy, hogy a végén számunkra ez a, hát nem hogy kedvezőtlen, de tragikus. Na de egyet tudsz azzal érteni, vagy legalábbis én nem tudom, hogy a történészek mit szólnak hozzá, de én is olvastam, hogy annak idején az osztrák-magyar monarchia, tehát a Habsburg birodalom, hát az ott Európának egy nagy részét lefette hatalmilag is, meg területileg is, és hogyha jól emlékszem, a számra volt majdnem 170 millió lakosa, és hogy a miért? Hogy azért ezt a birodalmat valahogy fel kellett szabdalni kicsikre, mert akkor a többieken akarnak uralkodni. Az egyik fő oka pontosan ez volt, az osztrák-magyar monarchia, egyáltalán maga a Habsburg birodalom, ez az egész konstrukció. Ez útjában állt különböző nagyhatalmi érdekeknek. Na, ide akarok kirukadni. De most baszd meg, most komolyan, őszintén, hogy megint ez a kettősség. Egyfelől a kurva anyukat a Habsburgoknak, hogy uralkodtak rajtunk, és ahelyett, hogy örülnénk, hogy akkor a Rothschildek ezen munkálkodtak, hogy szétbasszák az Habsburg birodalmat, hogy mi felszabaduljunk alóla, ahhoz képest meg most arra megy a rendelés, bazd meg, hogy ezt miért csinálták. Szóval, hogy ez a romanticizálom azt a tényt, ami szerintem jó, és támadom azt, ami szerintem nem jó. Ez pedig egy konte jó. Ez nagyon szar volt, de élveztem elmondani. Csak hogy és akkor ők beszélnek történelemhamisításról. Most akkor örülni kell, vagy nem kell örülni annak, hogy akkor a Rothschildek szét akarták kúrni ezt az egészet? Haver, most döntsük már el. Főképpen a franciáknak, főképpen az oroszoknak. Tehát itt tulajdonképpen egy olyan politikai helyzet, egy olyan geopolitikai állapot figyelhető meg, hogy egyrészt a franciák és a szlávok is, ugye az oroszok nyilvánvalóan a szerbekkel, illetve a térségben, főképpen a Balkánon élő a szláv rokonaikkal akartak kapcsolódási pontokat, kapcsolatokat keresni, ebben a monarchia léte őket akadályozta. A másik, Párizs és Bécs között ugye hát nem egy rövid ellentét van, hát legalább egy 500 éves gyűlölködés. A Habsburg-Bourbon, sőt a Habsburg-Valois ellentét, hát ez a középkorra visszavezethető. Ugye a franciák és a Habsburgok ős ellenségek. Az egész középkort végigháborúzták, az újkorról nem is beszélve. Tehát igazság szerint hát ugye
belegondolunk a Habsburgok ellen, a magyar szabadságharcosok mindig hova mentek segítségért? Párizsba. Hát nem véletlenül ment Rákóczi is a napkirályhoz. Igen. Tehát ugye itt van egy régi francia-osztrák ellentét, hát ami mögött lehet, akár hogy most miért pont ők, ugye Elzász-Lotaringián is mindig összevesztek a két dudás, két nagyhatalom, ki legyen Európa ura. Két dudás egy csádában, nem? Ez a mostani Európai Unióban is megfigyelhető, a német-francia ellentét. A német-francia ellentét. De ezek németek nem osztrákok, kettő, pedig most Trianonról van szó, és akkor azt mondják, hogy igazából a Trianon azt a franciák csinálták, de a franciák azért csinálták Trianont, mert hogy ki akartak baszni az osztrákokkal, akik már akkor... Nem értem. Na mindegy. De ők viszik a prímet. Tehát, hogy ki legyen Európa vezéralakja, vagy ki legyen itt a nagyobb kutya a kettő közül, hát ez akkor is így ment, és hát most a történelem egy olyan helyzetet adott a franciák kezébe, hogy bosszút állhatnak Bécsen. Ők egészen egyszerűen szerették volna a Habsburgokat megbüntetni, ezért a rivalizálásért, ezért a konkurálásért, amiért nagyobb mertek lenni, vagy Párizsal mertek konkurálni, csak hogy mire eljött ennek a lehetősége, a Habsburg birodalom nem létezett. Az osztrák-magyar monarchia nem létezett, mert szétesett. Mi maradt helyébe, mint utódállam? Magyarország. És Magyarország, és ezzel zárhatjuk a gondolatot. Ezzel zárhatjuk a gondolatot, hogy bazd meg, de most ők is kimondják, hogy már nem is létezett Habsburg, de ezért, csak ezért, mert amúgy gyűlölték, ezért nem Ausztriát szopatták, akiket amúgy gyűlölnek, hanem szegény Magyarországot. Tulajdonképpen Magyarországgal vitették el a balhét, az egész francia Habsburg távlatilag ősi francia-német ellentét miatt. De bazd meg, ezért a történelem hamisítás, hogy ezt a narratívát nyomatod. Nem az, hogy beszálltunk egy háborúba, bazd meg, amiben vesztesen szálltunk ki, ezt szőrig szopattak minket. Nem, épp ezzel történelem hamisítasz, hogy jaj, hát minket amúgy nem is akartak a franciák szopatni, csak hát az osztrákokat akarták, akik akkor már nem is léteztek, ezért csak minket szopattak meg. Nem, bazd meg, bementünk egy háborúba, vesztettünk, megszopattak. Pont. Nem kell itt mögé látni Rothschildeket, meg francia-osztrák-német ellentétet, bazd meg. Nem kell több száz évre visszamenő sérelmeket feltételezni. Egyszerűen beszoptuk. Mégse az osztrákok kapták be, még kaptak is tőlünk területet az osztrákok. Érted? Jó megszopatták, kurva nagy francia-osztrák ellentét lehetett abban az időben. Önmagának mond ellent mondatonként a nő is, és nem az irritál, félre ne értsetek, hogy neki van egy teóriája, egy elképzelése. Az irritál, hogy ezt úgy adja elő, mintha ő lenne egy kibaszott okos nő, a világ minden tudója, és ezt megnézik 7000-en. És kommentelnek, hogy újra visszahallgatva még zseniálisabb, imádom őket, jelenleg is aktuális, köszönöm az ismétléseket, fukarszavuk a Fugger névből származik. Amely visszavezethető akár Nagy Károly utódaig, a nyugati frank és a keleti frank, a latin frank és a germán frank kultúrkör harcára visszavezethető, és Magyarország ebben a történelmi csatározásában, vagy csatározásban ülő és kalapács közé kerül. És ezért van nagyon igazad abban, amikor mindig azt mondod, hogy azért kell történelmet tanulni, mert akkor jobban megértjük a mai helyzetet, és Magyarország, ezzel zártuk a gondolatot, hogy amilyen helyzetben most vagyunk, és beleérte franciák, németek, innen, onnan, mindenhonnan, amilyen helyzetben vagyunk, abból a múltból és a történelemből. És ezt Kossuth mondta előre, ő tudta, Kossuth tudta előre, de ez egy 500, amit elmondod, egy 500 éves időszakról, legalább 500 éves időszakról beszélünk, és hogyha valaki visszanéz, akkor... Hogy bácsi vagy bácsfi? Hát, őszintén, szerintem bácsfi. Csak nem merik kiírni a rendes nevét. Pont emiatt, hogy véletlenül se talál semmi az interneten. Döbbenten tapasztalja, hogy te jó ég. Hát akkor ugyanez volt a probléma. 100 évvel ezelőtt ez volt a probléma, és most az Európai Unión belül. Szóval megköszönjük. Na most, bocsánat, az utolsó mondatát hallgassunk meg megint az úriembernek. És helyzetben most vagyunk, és beleérte franciák, németek, innen, onnan, mindenhonnan, amilyen helyzetben vagyunk, abból a múltból és a történelemből. És ezt Kossuth mondta előre, ő tudta, Kossuth tudta előre, de ez egy 500, amit elmondod, egy 500 éves időszakról, legalább 500 éves időszakról beszélünk, és hogyha valaki visszanéz, akkor döbbenten tapasztalja, hogy te jó ég. Hát akkor ugyanez volt a probléma. 100 évvel ezelőtt ez volt a probléma, és most az Európai Unión belül. Szóval, hogyha ezt az adást valaki 500 év múlva visszanézi, akkor az kurvára más fog képzelni a történelemről.
ha te most visszanézel egy 500 éves adást, lehet, hogy kurvára nem a megfelelő képet fogod kapni az akkori állapotokról és helyzetekről. És ez nem történelmamisítás, így működik a történelem. Mindenki mond mindent, 1000 éve is mondtak, mindig mindenki mindent a saját indoka, érdeke alapján. Most is ez van. És így történelmamisításra hivatkozni, meg bármire, kicsit invalidnak érzem. Na de hát, köszönöm szépen a Hihetetlen magazin kedves, hihetetlen állításait és ötleteit. Egyszerűen fenomenális volt ez az adás is. Orbán Viktor pedig egy feledhetetlen államférfi. Úgyhogy most itt végig fogom nézni, hogy kik jelöltek be, mert gyanítom, hogy sikerült a múltkor valami olyan csodálatos trash csoportba belekerülnöm, hogy ez most elindított egyfajta spirált. Úgyhogy remélem ezt majd tovább is tudjuk nézni. Én is köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Következőnek meg találtam egy nagyon érdekes adást. Ez most mi volt? Ja, bocsi, de nincs behúzva az alertbox ezek szerint. Ó, csába. Átmásolom. Bocsánat, visszajövök. Erre az egy izére nem másoltam át. Minden másra átmásoltam, csak ide nem. Nagyon okos vagyok. Most már itt is fog működni. Köszönöm szépen. És amúgy találtam legközelebb egy nagyon érdekes adást, van ez az Egy asztalnál műsor, és egy ilyen ezospiri ember beszélget egy pappal, úgyhogy majd ezt végig fogjuk nézni, hogy mi a két álláspont, miben értenek egyet, miben ütköztetik az egymás véleményét. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszi szépen Laposföld Tagadós, Csuhi és Loretta, akik részt vettetek az adásban mai nap. Most igen, ezt ide kicsit arrébb teszem ide. Ja. Igen. És legközelebb pedig folytatjuk ezzel a témával. Vagy hát ha addig nem találunk valami munkásabb dolgot. Én is köszi szépen, hogy itt voltál. Itt voltatok. És hát a YouTube-on ugye, aki visszanézi az adást, az majd meg tudja ott tenni. Csókollak titeket, további szép pünkös vasárnapot mindenkinek, pihenjetek jól, ne szexeljetek kufóval, és vigyázzatok magatokra, most pedig fogadjatok egy búcsú bracót, a bracó tekintete legyen veletek. Ciao.